Sziasztok, én Szilka GH vagyok, és itt lennénk bent egy újabb Minecraft részben. Most a mikrofonra fogok menni, amely egy fejhallgatóm van, ez az öcséjé kölcsön kértem. Erről megy, most elvileg jobb lesz a hang. Bocsánat. Nyugodj le. Igen, itt van Balázs 2007, köszönj be. Mit? Mit? Mondtad, hogy sziasztok? Nem, sziasztok. Na mindegy, szóval akkor folytatjuk a Minecraft sorozatot. Igen, elindulok vágni. Ó, ott van. A bárány, ez is. Ó, 2. Na, lesz újra ágyunk, ez így szuper. Ez így prima. Ez így prima. Ott van a gyapjú. Ott meg a másik bárány a fa tetején. Kiütöm alóla. Troll leszek. Hát azt tudom. Hol vagy? Ja. Szóval Itt vagyok. oda mész. De ki hol van? A bárány. Úgy, kinyírtam. Jó lenne, ha tudnánk berakni modokat. Hát nem akarok modolni. Így jó nekem. Szerintem legyen az a világos. Várj, itt gondolom én ebből van több. Ja, abból kevés van, úgyhogy inkább ilyen fa lesz most emiatt. Mert kevés az olyan alapanyag, mint az a fa. Nyers anyag. Oké, már ennyi, az már annyira elég, hogy csináljak egy crafting table-t, meg egy ágyat. Ígyni. Aztán ezt kivágom. Csinálok magamnak csákányt, csinálok kőcuccot, és akkor kőbaltával fogom innentől kezdve ütni a cuccokat. Csinálok egy alapú cuccot, szerintem. Mit vágod? Mit? Ezt a fát, igen. Ja, én azt hittem a videót. Dehogy is. Minek? Hát most igaz, most gyűjtelhetni kell. Mik jöttek? A jöjjött, itt van az anya. Hol? Kint. Nem baj. De be fog jönni. Mondjad azt, hogy most ne. Igen, bocsánat, csak ugye bent vagyunk, és itt már ezek, amiket a múltkoriban említett, hát fogjuk rá, gondok itt vannak, ugye bent vagyunk, és hát persze mutatom azért azt, hogy annyira maradjon önbe, csak persze azért őknek is itt kellene, itt vannak részben, sőt, övük a ház, úgyhogy engedelmeskedni kell, mert minden, úgyhogy igen. Ja. Remélem, hogy nem lesz ilyen szélhangja a mikrofonnak, mert ugye így lóg ez egy ilyen kis mikrofon a zsinegen, ami rajta van ugye a feliraton, ami továbbítja a hangot. Igen. Akkor itt ilyen hármasra ásuk. Mindjárt ások elég mélyre. Már nem kell ennyit izélni a földdel. Na, itt már ott is vagyunk, azon a szinten. Nagyon finom, és nagyon jó. Csináltunk már kammal is videót, csak még nem tudjuk föltenni, mert az kéne, azt hiszem egy elosztó. Igen, egy elosztó kéne. Vagy az kéne. Reméljük, hogy majd találunk egy jó kis elosztót itthon. De ha nem, akkor max veszünk, vagy kölcsönkérünk, vagy ilyesmi. Mert ugye USB csatlakozó kell mindkettőbe, micro USB, és igen, ez nem jó. Hogy sajnos ugye micro USB az egyik a bemenet, az a töltőhöz való bemenet, ami a gépben jó, viszont na mindegy, nem beszélek erről. És egy elosztóba is jó, úgyhogy emiatt kell az elosztó, hogy a 2 nagyot beletesszük, azok tovább a kicsi, ugye bele van dugva a fényképezőbe, és az a kicsi a fényképezőből áttovábbítja a másik kicsivel a fényképezőbe. Igen.
És ez úgy megy, hogy kicsiből a nagyba, abból az elosztóba, az elosztóból a nagyba, a nagyból megint a kicsibe, abból át a telefonba. Pontosan így. Ugye milyen egyszerű? Ilyen kis túrázás amúgy az a videó. Első ilyen videónk. És addig talán a legjobb minőségű lesz, ha majd fenn lesz. Nem tudok annyira sokat venni. 7 perces az a videó, és nincs a fényképezőmön. Most már elkezdtem itt törölgetni, de meguntam. Unalmas az, hogy folyamatosan törlésgomb, ok, ugye aktuális kép, föl, hogy igen, és ok. De amúgy miért az nemre viszi egyből, hogy ne töröljek ilyenkor a törlésre nyomok, és már eljutok oda, hogy aktuális kép, meg ilyenek, akkor már nyilván arra gondolok, hogy ki akarom törölni. Mert véletlenül kétszer ugyanúgy odáig eljutni, úgyhogy én ezt nem értem, hogy minek kell oda az igen-nem lehetőség. Igen, vagy pedig vissza. Ennyi. Szerintem sokkal egyszerűbb lenne. De hát, mindegy. A kamera az egy Nikon Coolpix S2700, nem tudom. Nem akarok hülyeséget sem mondani. Szóval egy Nikon Coolpix kamera, S2700 talán. Egy vágást azt mondjuk nem csinálok, mert utána késni fog a hang, mint sokszor a másik kamerán, amiért mindig bocsánat. Öcsén, de mivel a mi kameránkon alapból nem lehet ilyen vágás lehetőség, úgyhogy emiatt nem is lesz, és nem is baj, mert nem kell. Amúgy is kamerával annyira nem kell tényleg. Szóval úgy csak kellett volna, ott sem nagyon vágás. Nem. Ennyi. Mindegy. Oké, itt viszont este van, leteszem ezt az jó kis ágykót, hogy aludjak egyet. Szép jó éjszakátot is kívánok. 7 perce megy, 7,5 perc, és jó reggelt. Sajnos rossz kint az idő, pedig mentünk volna horgászni. És lett volna. De hát nem. Az idő azt akarta, hogy ne menjünk. Nem szalad az eső, de viszont rohadtul fúj a szél, ami nem lett volna jó. Előnyös, mert ugye itt most papa az egyetlen lehetőség éppen kimenni. Neki van autója, hogy kivigyünk a nagyobb cuccokat, ezért csak úszóval tudtunk volna kimenni, mert ő alszik most. Úszóval tudtunk volna csak kimenni. Ilyen szépen megúszózni, nem jó. Már aki érti, hogy mi az az úszó. Tök mindegy. Inkább Minecraftozunk és arról beszélgessünk. Csináltunk egy horgászos videót viszont a BBS csapaton, ami még igaz nem tett fel a Barnika, nem tette még fel, de felfogja, és csinálunk most már új beköszönés, mert kicsit ilyen össze-vissza lett ez a sziasztok BBS csapat vagyunk, mert ilyen sziasztok, ilyen 3 szólamú éneklés így együtt, úgyhogy ilyen össze-vissza. Elején az első volt a legrosszabb, amikor én nem bírtam végigmondani, mert ugye nem bírtuk egyszerre mondani, mert úgy nagyon fura volt, hogy így egyszerre mondjuk. És ez így furcsa volt tényleg. Meg itt közben itt járkálok, a hegyek között, meg a fák között. Jaj, kis lag. Hágjuk. 9 perc. Nem igaz, hogy megy az idő. Legalábbis nekem nagyon megy, nem tudom, hogy nektek mennyire, nekem nagyon. És igen, holnap suli. Úgyis megy az idő napokban. Tegnap tök jót szórakoztunk. What? Ne laggoljál te. Tudom, hogy videót veszel, de attól még nem kell laggolni. Minőségét, bocsi, hogy ilyen, de hát mit tudok tenni? Telefonon felvenni nem a legjobb, de akkor már legyen valami normális gameplay, mert BBS csapaton nem sikerült a gameplay, laggos lett. Rögni jókat rögtünk mi, de tényleg nem hiszem, mert nekem se tetszett, hogy így lett feltöltve.
Arnosnak se tetszett, senkinek se tetszett, hogy laggos lett. Na, viszont kell most nagyon szépen fut, pedig le se állítottam a felvételt. Balázs 2007, nem tudom, hogy hova tűnt. Viszont ez a 10 perces korlát még fennáll, úgyhogy ezt a fát most kivágom. És elköszönök, szóval ha tetszett, like és iratkozz fel a további videókért. Én Szilka G3 lettem volna. Sziasztok!